szokásos módon. Gyertek be bátran nyugodtan. Már látom a rendőrautókat, aki a végét zárja. A rendőrautó mindjárt itt van a vége. Gyertek nyugodtan beljebb, úgy látom már itt van a vége. Először szeretném hallani, kinek milyen csengője van. Nagyon szuper, gyönyörűek vagytok. És mindenki fogja meg a bringáját ott, ahol szeretné. És egy bringa emelés. 1, 2, 3. Ki meddig bírja tartani? Látszik, hogy nagyon kemények vagytok. Köszönöm mindenkinek, aki eljött. Gyertek be szeptemberbe is. Ugyanígy kritikálnak. 20-a pénteki nap, ha jól emlékszem.